A Kukkonia Polgári Társulás tavaly konferencián mutatta be területfejlesztési programját. Egy közös márkanevet, Csalló közmárkanevét, a Kukkoniát szeretnék felépíteni. E népies nevének eredetmondája a tatárjáráshoz kapcsolódik. A helyiek, a rejtőzködők, az itthonos béka, a vöröshasú unka hangját utánozva kukkó jelezték egymásnak, hogy elvonult-e már az ellenség. Ennek fontos része a most elkészült dokumentumfilm, amely átfogó képet nyújt a Csalló közről. A film legfőképpen azzal a céllal készült, hogy bemutassa a régiót, bemutassa a helyi hagyományokat, azt, hogy rámutasson olyan hagyományokra, olyan dolgokra, olyan mesterségekre, amelyek már feledésbe merültek, esetleg a mai generáció számára már nem is ismertek, hiszen ez számunkra egy kincs, és szerettem volna azt, hogyha ezt a helyiek is tudatosítanák, és a külföldiek, tehát akár a turisták is látnák. Olyan képi világa van ennek a filmnek, ami már maga azt mutatja, hogy érdemes ide eljönni, és ezt látni kell, meg akár a dunamenti ártéri erdőket, a Kis-Duna vidékét, tehát nagyon-nagyon sok felfedezni való vár itt a turistákra. A filmben megjelennek az új keletű tradíciók is, ilyen például a dacmeccseken való szurkolás, amely az itt élő magyarság összetartozását jelképezi. A rövid film emellett megmutatja a sziget természeti csodáit. A rendezőhöz, Molnár Csabához a feladat ezért is állt közel. Igyekeztem a tudásom legjavát beleadni, és lehetőségeinkhez mérten a lehető legjobban leforgatni a filmet. Abban mondhatom rá, hogy kivételes volt ez a munka, hogy valami olyasmiről forgathattam, amit én magam is nagyon fontosnak tartok, illetve szépnek. Egy táj is, ahogy egy ember vagy egy téma, így állandóan változik, így megvannak a saját titkai, és hogyha elég türelmes az ember, akkor felfedheti ezeket a titkokat, de azért nem teljesen kiismerhető, csak egy bizonyos mértékig. Sokan megnézték a netet, úgyhogy így rövid távon azt tudom mondani, hogy sikerült. Hosszú távon az nehéz így számokban mérni, hogy most mennyi turistát tud ide csalogatni, vagy hogy mennyire tudja magát a csalóközi embert arra ráébreszteni, hogy mennyire szép helyen él, és hogy így törődni kéne többet ezzel a természettel itt körülöttünk. A dokumentumfilmet a szlovák kormányhivatal és a Közép-Európai Alapítvány támogatta. A közeljövőben szlovák és angol narrációval is elkészül. A dokumentumfilmmel egy időben ugyancsak Kukkonia címmel egy könyv is megjelent, amely fotókkal gazdagon illusztrálva mutatja be Csalló köz rejtett kincseit. A csallóközi emberek bizonyos tekintetben kicsit kishitőek. Ők azt gondolják, hogy itt semmiféle látnivaló nincsen, nincsenek váraink, nincsenek hegyeink, nem vonzuk a turistákat. Legtöbben szerintem a 63-as út mentén gondolkodnak. És ez a könyv, ez éppen egy kis ilyen letérő erről a 63-as főútról, és betekintés azokban ilyen rejtett titkokban, amik igenis vannak. Mindenképpen mondanám a Nagyléli-szigetet, ami abszolút egy ilyen kis gyöngyszeme a csallóközi tájnak, vagy a Tőkési Dunaág, aztán ott közvetlen közelében ugye a Tőkési Malom, gyönyörű környezetben, bár ez ugye már nem a természeti kincs, hanem az ember alkotta örökségünk. Ugyanúgy a kis csalló közként emlegethető terület, amit megmutatják nekünk, hogy nézett ki a csalló köz még azelőtt, hogy az ember igazából beavatkozott volna. A film és a könyv célja többek között az is, hogy a régióba vonza a turistákat. A Csalló közben ismert turista célpontok vannak, termálfürdők, éttermek, sportolási lehetőségek, amelyek felfedezésre várnak. A Kukkonia Polgári Társulás a jövőben azon fog dolgozni, hogy ezeket népszerűsítse.